Szia, én Tibi vagyok, ez pedig a Retrotech műhely. Ebben a videóban egy Sega Mega Drive 2-es retro konzolt keltek életre. A konzolt egy retro bőrzén vette egy barátom. Mindössze egy kontrollert kapott hozzá, tápot nem. Állapotáról annyit tudtunk, hogy az eladó szerint működik. Szerencsére még kiderült, ez tényleg így volt. A bekapcsolás előtt azért mindenképp szerettem volna felmérni az állapotát, és mivel nem mai készülékről van szó, ki is akartam tisztítani. Mindössze 4 csavar fogja össze a házat, így ezek kicsavarásával kezdtem. Első pillantásra nincs nagy gond, csak a kora miatt elvárt por fogadott. Eltávolítottam a rugós kazetta ajtótartó konzolrészt. Kiszedtem a bekapcsoló és a reset gombot, illetve a bekapcsolás jelző LED műanyag fény átadóját. Ezután szétszedtem alkatrészeire a kazettafogadó konzolrészt. Eltávolítottam az elektronikát felülről védő árnyékolást. Szerencsére teljesen ép volt, nem voltak korrodált részek a fémen, ami bíztató jel egy ilyen régi készüléknél. A nyomtatott áramkör a kazetta csatlakozónál van rögzítve, így azt kicsavartam. Ezután egyből kivehetővé vált az egész nyomtatott áramkör. A kazetta csatlakozó alatt van egy kis tartórész, ami nem engedi, hogy a nyák sérüljön egy erősebb kazettabenyomás esetén. Ezt és az alsó árnyékolást is kivettem. Kezdődhetett a takarítás. A ház minden elemét alaposan megtakarítottam. A milliméteres hézagokhoz már kicsit több kellett, mint egy ecset, de azért sikerült kiszedni belőle az évtizedes koszt.
tisztítás után következhetett néhány órányi szárítás. Addig én kezelésbe vettem a nyomtatott áramkört, és egy jó kis alkoholos tisztításban részesítettem. Amíg a többiek száradtak, kezelésbe vettem a kontrollert. Az egyik csavar csak forgott, míg egy másik hiányzott belőle. Végül én győztem, és a kontroller háza szétjött. Meglepődve láttam, hogy az iránygombok tükrözve vannak elhelyezve a nyomtatott áramkörön, és egy trükkös megoldása van. A gomb át van vezetve a nyákon egy lukon, és a hátsó oldalon egy kis tárcsa nyomkodja a gombokat. Ezen a tárcsán volt valami fehér anyag, ezt nem tudtam beazonosítani. A kis áramköri lapnak jöhetett egy alapos tisztítás. Sajnos ez nem volt elég a nyomógombok felületén szemmel is látható kosznak, így kicsit erősebb szerszámra váltottam. Sajnos ez sem volt elég, így meg akartam közelebbről nézni, hogy mi ez a kosz. Szerencsére már megjött az új kártya a mikroszkóphoz, így meg is tudom mutatni. Először nem tudtam eldönteni, hogy ez valami makacs kosz, vagy korrodált a felület. Ismét megpróbáltam fogkefével megtisztítani, de ez most sem vezetett eredményre. Megpróbáltam óvatosan megkaparni a felületet, hogy kiderüljön, leszedhető-e. Ahogy látható, az eredmény siker lett, így legalább tudtam, hogy nem a részfelület korrodált el. Akkor váltsunk brutálra! Na jó, nem, csak finoman csináltam. Finoman megcsiszoltam a felületet, de csak annyira, hogy a szennyeződés lejöjjön, de a részfelület ne sérüljön. Engem is meglepett, hogy milyen jól sikerült ez, de persze nem bánkodtam miatta.
Sajnos ennél az érintkezőnél a bal alsó sarokban az már nem kosz, hanem korrodáció volt. Próbáltam finoman megkapargatni, de nem jutottam vele előbbre, így végül otthagytam. Természetesen a nyák másik oldalán lévő érintkezőket is átnéztem, megcsiszoltam. És íme, ilyenek lettek a nyomógombok érintkezői a csiszolás után. Ezután befújtam az érintkezőket kontakttisztítóval. Ez egy kis filmréteget képez, ami akadályozza az oxidációt. Jöhetett a kontroller műanyag alkatrészeinek alapos tisztítása. A csatlakozót és a vezetéket is ellenőriztem, kimértem a csatlakozó és a nyomtatott áramkör forpontjai közti vezetést. Minden vezetékszál rendben volt, kezdődhetett az összeszerelés. A pozíciók ellenőrzése után visszaraktam a gombokat. Az iránygombok hátsó része hozzá tud érni a házhoz, így ide egy pötty szilikonzsírt kentem a jobb csúszás érdekében. A kábel visszatuszkolása igényelt némi ügyességet és türelmet. És kész, gondoltam naívan, jöhetnek vissza a csavarok. A gombok szépen működtek, nyomáspontjuk jónak tűnt. Minden szépen megszáradt, lehet összerakni.
Jöhetnek vissza a gombok, a kis fényátadó műanyag, és lehet összerakni a kazettaajtó konzolját. Kész van, mehet a helyére. Jöhet vissza az árnyékolás. Mind a 20 csavar. A kiegészítő csatlakozó takarója, és végül a burkolat. Találtam egy feszültségben és áramerőségben is tökéletes tápot, mindössze csak egy gond volt vele. Szerencsére volt megfelelő méretű tápcsatlakozóm itthon, így kezdődhetett a csere. Mindig az első dolgotok legyen az új csatlakozó burkolatának felhúzása a vezetékre. Hányszor kellett szétszednem már összeforrasztott csatlakozót, mert ezt elfelejtettem. Egy jó tanács. Bármennyire is biztosak vagytok magatokban, mindig ellenőrizzétek a polaritást a vezetéken beforrasztás előtt. A csatlakozó kész, jöhet a próba. Feszültség nélkül. Mert a feszültséget és a polaritást még egyszer ellenőrzöm a csatlakozón is. Ez lehet sokaknak felesleges túlzás, de ha majd egyszer kiszáll a füst, és nem tudod visszatölteni, akkor megtanulod egy életre. No, minden kész és csatlakoztatva, jöhet az első bekapcsolás. Remélem nem feleslegesen takarítottam órákig a gépet. Szerencsére a kis Sega azonnal életre kelt és szépen be is töltötte a kazettát. Viszont a kontroller nem tetszik. Bár működik minden gombja, de a nyomáspontok nagyon nem jók. Néha nehezen érzékeli a lenyomást. Így hát ismét szétszedtem, és a gumibetétekre ragasztok a távirányítókhoz használt javítómatricát.
Szerencsére a méret pont jó, így nem kellett vágdosnom a matricákat. Összerakás után gyors próba, és egyből más az élmény, mintha újjászületett volna a kontroller. Azonnal szépen reagál minden gombnyomásra, nem kell erőltetni. Ez így kész, lehet összecsavarozni. No, akkor lássunk egy kis gameplayt a csatornán. Mindig is imádtam Sonicot, és főleg ezt a játékot. A kis Sega tökéletesen működik, a kontrollerrel már élvezet játszani. Ez egy sikeres vásárlás és életrekeltés volt. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Ha tetszett, iratkozz fel és nyomd be a csengőt, hogy értesülj róla, amikor a következő videót kiteszem. Ha pedig netán támogatni szeretnél, már elérhető a csatornatagság, ahova tervezek exkluzív videókat is kitenni.